Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést csinálok. A szokás szerint attól hármas kapcsolati, hogy 3 személy vesz részt benne, méghozzá ő az a személy, akivel a középső személy jelenleg együtt él. Tehát ők az együtt élő páros. Ők a külön élő páros, de valamilyen kapcsolat van közöttük, és a középső személy a minden két kapcsolatból ugyanaz, és azért így jön létre a hármas kapcsolódás az én kirakásom szerint, és ennek megfelelően nézem meg azt, hogy mi a helyzet a kapcsolatokban, hogy gondolnak egymásra, hogy vélekednek egymásról a felek, hogy éreznek egymás iránt, és aztán, hogy mi a kapcsolatuknak a következő dinamikája, mit tudhatunk arról, tehát ezek a kérdések, amiket így végignézünk, általában hetente igyekszem megcsinálni, úgyhogy erre így lehet készülni. Ha lesz időm, akkor hétvége fele lehet, hogy készítek egy olyat, amiben a középső személy az nő, mert jött olyan észrevétel, hogy mi lenne, ha fordítanék, és mert hogy akkor az esetleg mást mutatna, úgyhogy ha úgy adódik, akkor ha energiám engedi, akkor megcsinálom azt is. Mert hogy köszönöm szépen, nagyon-nagyon sokan vettétek igénybe az 50%-ost, és most érünk oda, hogy mindenkinek, akinek akkor ígértem, akkor már meg tudom, vagy teljesíteni tudom az ígéretemet, úgyhogy talán így a hétvége fele már erre is jut időm, hogy ilyen újat hozzak be, és remélem, hogy az is tetszeni fog nektek. Ha szeretnétek ilyen egyénit, mármint hogy egy ugyanilyen hármas kirakás csak egyénibe, akkor nyugodtan a leírásban megtaláljátok, vagy ha nem, akkor a weboldalon megtaláljátok a kirakásnak, ahol megrendelhetitek, vagy megírjátok nekem a kéréseteket, és akkor úgy. És amit még szeretnék ehhez mondani, hogyha így kéritek, nem látok bele abba, hogy ki milyen élethelyzetben van. Abba viszont igen, hogy kinek milyen érzései vannak, és az élethelyzettől teljesen független, meg az életkortól is. És lehet, hogy ez a példák ebben is, amit így most a kollektívben felhozok, vagy példaként említek, vagy az egyéniben példaként említek, mert hogy nem tudom, mert nem írjátok meg, hogy hány évesek vagytok például, vagy hogy nagyjából milyen élethelyzetről van szó, attól még az energiák ugyanazok. És a kettő az teljesen különböző lehet, amit megélünk, amit gondolunk, amit érzünk, és ami valójában van energetikailag. És az én véleményem szerint, bár senki és semmi nem igazolja, én csak a tapasztalatomat tudom elmondani, az én véleményem szerint a férfiak a döntéseiket olyan energiák érzékelése alapján hozzák meg egy nővel kapcsolatban, amiről nekünk fogalmunk sincsen. Tehát ők valami különleges érzékeléssel bírnak, úgyhogy nem tudnak róla, hogy van nekik ilyen. Én ezt tapasztalom nagyon sok esetben, és azok a nők, akik ezzel valahogyan tudnak játszani, ezt se tudom, hogy működik, de vannak ilyenek, tapasztaltam azt is már, azok könnyen tudják a férfiakat az óruknál fogva vezetni, mondjuk így. Szóval ez így nem általánosítás, és csak ilyen tapasztalat megosztás, és még nem tudom, hogy ki az, és hogyan, és mivel lehet mérni, vagy hogy lehet ezt kideríteni. A lényeg az, hogy azt látom, hogy vannak ilyen dolgok, és hát ha valaki van közületek olyan, aki hallott már ilyenről, vagy látott, és akkor ha megoszta velem az információját, azt nagyon-nagyon megköszönöm, nagyon hálás lennék érte, mert azzal is bővülne az ismeretem, de akkor most neki is kezdünk. És először itt együtt élő párnál nézzük meg azt, hogy
ők hogy vannak egymással, milyen az ő kapcsolatuk, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, és kettőt kérnék szépen, kettőt a társ részéről, és kettőt a középső személy részéről, tehát hogyan élik meg ők a kapcsolatukat, ezt nézzük meg most. A társ és a középső személy hogyan éli meg ezt a kapcsolatot. A társ úgy éli meg, hogy nagyon mélységes, mély szomorúsággal, depressziónak is mondanám már ezt, mert ez egy nagyon mély szomorúság, ahogyan a kapcsolatot megéli, ahogyan a kapcsolat alakul, ugyanakkor pedig a középső személy pedig azt éli meg ezzel a kapcsolattal, hogy őt mintha akadályoznák itt a lezárást, tehát valamilyen akadályok lennének a kapcsolat lezárása vagy megújulásával összefüggésben. Úgyhogy most megnézzük, hogy akkor mit tudhatunk meg a lelkészről. Miért így éli meg a társ? És a szomorúságra is kérek. Elképzelhető, hogy a társ azt látja, hogy a kettejük kapcsolatának a szokásai, vagy ahogyan eddig élték az életüket, az teljesen megromlott, kifordult magából minden. Tehát az egész kapcsolatuk, ahogyan eddig volt, az a sarkaiból fordult ki, és ezzel rengeteget gondolkodik, hogy mi lehet az oka, vagy hogy történhetett ez, miért ilyen nagy a különbség, vagy a múltban mi volt az, amit esetleg ő nem vett észre, ugyanakkor pedig azt is gondolja, hogy van valaki harmadik fél, aki viszont érzelmeket hozott ebbe a kapcsolatba, mármint a középső személynél, és ez okozza ennek a kapcsolatnak a sínylődését, a rossz állapotát. És akkor megnézzük, hogy a középső személy részéről mik ezek az akadályok, amiket ő megél. Az ellenségre kérnék szépen. És a halálra is kérek. Olyan, mintha ő azt élné meg, hogy mint amit mondtam, hogy a lezárás, a kapcsolat megújulása vagy lezárásának a társa az akadálya, pedig ő például szeretné megújítani ezt a kapcsolatot, szeretne tenni azért, hogy megújuljon ez a kapcsolat és elháruljon az akadály, de úgy érzi, hogy a társának a reakciója, a vitái, lehet, hogy pénzkérdések is, anyagi kérdések, úgy értem, azok is itt szerepet játszanak. Minden esetre a középső személy határozottan úgy éli meg, hogy a társa az, aki nem akarja itt a változtatást. És akkor itt hadd mondjam el, hogyha azok nézik, akik így társként benne vannak, hogy teljesen normálisnak számít az, hogy együtt élő felek x idő után elkezdenek fejlődni. És az is normális, hogy különböző irányba fejlődnek. És ezt akik egymásra figyelnek, mert a kapcsolatot nem csak úgy rutinszerűen élik, azok észreveszik ezeket a változásokat, még mielőtt odáig jutna a dolog, hogy egy harmadik fél bejön. De ha nem veszik észre előtte, hanem megtörténik ez, hogy harmadik fél belép a kapcsolatba, akkor az egy figyelmeztető jel lehet, hogy itt valami történt, és akkor itt rá kell mozdulni.
és, és ez nem azt jelenti, hogy egyik vagy másik fél hibás, ez teljesen törvényszerű, hogy azért születünk, hogy fejlődjünk, és amikor összekerül mondjuk két ember 20 évesen, ilyenekkel még egyáltalán nem gondolkodik, hát az emberek 99%-a nem gondolkodik azon, 20-as évei elején, meg pláne, hogy ők, hogy milyen irányba fognak majd fejlődni, vagy egyáltalán, hogy ők majd változni fognak, meg sem fordul a fejünkbe. De amikor már ez megtörtént, akkor érettebb fejjel érdemes ezt végig gondolni, és hogy érdemes-e a család, a kettejük viszonya arra, hogy ezt megmentsék. Abban az esetben, hogyha menet közben olyan nagyon eltávolodtak egymástól, hogy például az egyik vagy a másik, vagy mindkét fél ilyen függőségekbe, alkoholba, drogba menekült, csak azért, hogy ne lássa a valóságot, mert nem tudott vele mit kezdeni, mert nem tudott erről, hogy ez egy normális folyamat, és nincsen semmi baj vele, akkor itt nehézebb a helyzet ilyenkor, de itt jelen esetben nem ezt mutatják a lapok, hanem csak azt mutatják a lapok, hogy mind a ketten érzékelik, hogy itt változásra volna szükség, csak nem tudják, hogy mit. Viszont ahhoz, hogy itt változás legyen, itt mind a két félnek nagyon is elfogadónak és megengedőnek kell lenni a másikkal szemben, amit munkanélkül lehetetlen. Ugyanis az elfogadás az azt jelenti, hogy ott már egy magasabb tudatszintre kerülünk, és az pedig csak akkor lehetséges, hogyha magunkba nézünk és megnézzük, hogy mi mit csináltunk az életünknek eddigi szakaszában, és azt kielemezzük, és nem értékeljük, nem bíráljuk, nem ítélkezünk, hogy jaj, azt rosszul csináltuk, jaj, azt nem úgy kellett volna. Nem, erre semmi szükség. Mindent úgy csináltunk, ahogy akkor tudtuk. Ha tudtuk volna, ugye ez a sárga villamos esete, tehát, hogy ha tudtuk volna, hogy ebből mi lesz, akkor biztosan másképp csináljuk, de nem tudtuk, ezért utólag kár ezen rágódni, hanem azért kell kiértékelni, hogy ezt megértsük, és ennek a tudatosságnak, és ez a tudatosságunk növelését szolgálja, ennek a tudatosságnak a birtokában tudjunk a kapcsolat meggyógyításán munkálkodni. De ez mindenkinek attól függ, hogy ő akarja ezt vagy sem. No, ez ennek a csapatnak, vagy ennek a kapcsolódásnak, ez, amit így javasolni tudok. Kiindulásképpen, amit egyébként egyéniben is hasonlókat tudunk megbeszélni, csak ott egyesével végig tudjuk nézni, amikor én ilyen egyéni konzultációt tartok. De megnézzük, hogy a másik kapcsolatban, ahol nem élnek együtt a felek, ott az milyen az a kapcsolat, mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról. Ugyanígy kettőt kérnék szépen. Először kettőt a középső személy részéről, ő hogyan éli meg azt a kapcsolatot, ezt a másikat, ezt a külsőt, mit él meg ő. És a harmadik fél hogyan éli meg. A középső személy, úgy látom, hogy ez egy nagyon más kapcsolatnak látja, mint ahogy a másik, amiben él jelenleg, de egy ajándék kapcsolódásnak. Elképzelhető, hogy egyeseknél ez egy olyan kapcsolat, ami emlékezteti őt a fiatalságára, mondjuk így. Tehát a sokkal korábbi időszakára, életének egy sokkal korábbi szakaszára, hogy visszahozza azokat a dolgait, a gondolatait, érzésvilágát, amit akkor megélt. És a harmadik személy részéről pedig ő egy nagyon váratlan fordulatot él meg ebben a kapcsolatban, hogy lehet, hogy ilyen nagyon változékony ez a kapcsolat, és mégis
mégis jónak éli meg. Tehát lehet, hogy egyszer fent, egyszer lent ilyen hullámvasút érzéseket él meg ebben a kapcsolatban, de mégis összességében örül, hogy van ez a kapcsolat, akkor így mondom. És akkor megnézzük, hogy az ajándékra mit tudhatunk meg. Mi ez a... Még a gyermekre is kérek. Lehetséges, hogy amikor ez a kapcsolat létrejött, vagy a találkozás megtörtént közöttük, akkor a középső személy éppen, hát úgymond a múltját csiratta. Azt mondanám, hogy azon gyötrődött, hogy hogyan alakult a múltja, és akkor most akkor ő mihez kezdjen az életével, és akkor megjött a találkozás ezzel a harmadik féllel, ami egy nagyon-nagyon nagy értéket csillantott fel előtte, és ezzel együtt, a nagy értékkel együtt meg is rémítette őt, mert nem tudott hirtelen mit kezdeni. Ez olyan volt, mint hogyha csiribi, csiribá, teljesült volna a kívánsága. És akkor hirtelen ott állt, és nem tudta, hogy akkor most mi van ezzel. És most ez tényleg lehet, hogy teljesült a kívánság? És jó ideig ezt nem is tudta elfogadni. Úgy látom, hogy meg is próbált távolságot tartani, mármint magában is, mert ez egy megvalósult álom, de nem tudta, hogy ilyen van, és nem is tudott vele mit kezdeni. És amit az előbb mondtam, hogy itt a kapcsolat dinamikájánál ez egy teljesen normális dolog. Mondhatjuk így, hogy az égieknek a trükkje, hogy amikor elindul a változás a két személyben, akkor ha az egyikben már megfogalmazódik egy hasonló kívánság, hogy így szeretne, vagy ezt szeretne, hogy a társa ilyen, olyan, amolyan legyen, egyszer csak megjelenik az életében egy olyan személy, aki nem a társa, de sok mindenben hasonlít, vagy ő hasonlónak véli, mint amit kívánt. És ez a trükk benne, hogy akkor, na lássuk, barátom, mit csinálsz, és hát itt mondtam az előbb, hogy az a megoldás kulcsa, hogy ők hogyan élték meg az együtt töltött éveket, hogy mire tudnak menni, tudnak-e valóban így önmunkát csinálni, közösen akarnak-e, el tudják-e felejteni a közben esett sérelmeket, hogyha nem olyan nagyok, ha meg olyan nagyok, akkor ugye engedik-e egymást tovább lépni, mert hogy ez nem ritka és nem kirívó, hanem pontosan ez a fejlődési folyamatnak a teljesen átlagos, normális esete, amit itt látunk most itt a középső személy részéről, úgyhogy ő neki teljesült a kívánsága, aztán meg nem tudott vele mit kezdeni. És akkor megnézzük, hogy a harmadik fél mi az, amit ő hullámvasútként él meg. Mondjuk ez alapján már nem is csodálkozom, hogy hullámvasútként él meg, mert hogyha például így a középső személy ezt éli, hogy jaj, teljesült a kívánságom, úristen, mit csináljak vele? Jaj, de jó, hogy teljesült, jaj, mit csináljak vele? Szóval, hogy ilyen, ezt megéli a társa is, és ennek minden hozadékával együtt. De akkor megnézzük, hogy a váratlan öröm az mit jelent itt. És az özvegyasszony is, arra is kérek, igen. És ő közben szép csendben, miközben ezen a hullámvasúton, az érzelmi hullámvasúton hol lent, hol fönt van, amit magában is akár szitkozódhat,
Közben ő szép mély érzelmeket elkezd táplálni ezután a kapcsolat iránt, az középső személy iránt. Itt most legalábbis egy olyan kapcsolatról van szó, ahol ez a harmadik fél részéről érzelmileg egész mélyre ment, és a középső személy az pedig még mindig itt tart, hogy egyszerűen nem tudja elhinni, hogy ez a kettejük kapcsolata, ez valóság. És éppen azért sem tudja elhinni, mert ott meg a másik, amit helyre szeretne hozni, de ott meg a társa nem akar benne együttműködni. Itt van a megvalósult kívánság, itt meg ő nem tud mit csinálni. És akkor erre van az a szép magyar mondás, hogy jól gondold meg, mit kívánsz, mert teljesül, akkor mi van, ha teljesül, akkor mit csinálsz. Úgyhogy ez nagyon is igaz, és itt ez látszódik, hogy ő kívánt valamit, lehet, hogy csak egy szó hiányzott belőle, vagy kettő, de aznak az eredményét már nem tudja kezelni. És akkor megnézzük, hogy egyébként hogy gondolnak egymásra a együtt élő pártagjai, mit gondolnak ők egymásról. Ebből most megint sok minden kiderül, de remélhetőleg nem viszel a lendület abba az irányba, hogy túlságosan mélyen boncolgatom. Na, megnézzük, hogy akkor kettőt kérnék szépen, hogy hogyan gondolnak egymásra, úgyhogy először kettőt kérek, hogy a társ hogy gondol a középső személyre, mit gondol róla, hogyan élje meg vele való kapcsolatát, és a középső személy mit gondol a társáról. Hát a társ azt gondolja, hogy a középső személy a közös múltjukat azt felborította, semmisé tette, tehát semmivé vált mindaz, amit ők közösen a múltban csináltak. Tehát így a társ részéről azt látom, hogy egyfajta hibáztatás energiája van itt, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt az ajándék. És a bosszúságra is kérek. És mint ahogy mondtam, a hibáztatás energiája is itt van, meg az is, hogy emiatt, ahogyan itt alakultak a dolgok, kiveszett a kettejük közül a szeretetérzés, már nem nagyon van, esetleg csak a hétköznapi megszokások, hétköznapi dolgok vannak jelen az életükben, miközben a kapcsolatuk rengeteg nehézséggel küzd, és a középső személy ezt úgy reagálja le, hogy magába fordul, és nem beszél, és nem szól semmit, és csak van ottan, és nem lehet vele kommunikálni, és semmit nem lehet belőle kihúzni, és ezt érzem most a társ részéről, hogy tengernyi kérdéssel van, rengeteg miért van benne, hogy miért történt ez, ami nagyon jó, hogyha ezek a kérdések megvannak, de ne a társtól várja a megválaszolást, hanem magától. Saját maga válaszolja meg mindent, amit a társának föltenne, azt mindent saját maga válaszolja meg, nem a társa fogja megmondani. Illetve amit ő mond, az biztosan nem az az igazság lesz, amire szüksége van, hanem csak magában találja meg. És akkor a középső személy pedig úgy éli, úgy gondol a társára, hogy ő a társa. Tehát, hogy ők egybe tartoznak, de valahogy most már külön húznak a lovak, és nem egy úton járnak. És megnézzük, hogy mi ez az özvegyasszony itt. Mit tudhatunk meg róla. És a utazásra is kérnék szépen.
És megint az jött ki, hogy ő szeretné ezt helyrehozni. Szeretné, hogyha a vágyaik, a közös vágyaik lennének, stabilak lennének, szeretné, hogyha valahogy jól alakulnának a dolgok, ha megfordulna a trend, és már nem egymás ellen küzdenének, harcolnának, hanem valami jó dolog történne, esetleg anyagiak is néhány esetben közzel játszanak, hogy az anyagiakban is valami jó, hirtelen jó változás következzen be. Tehát itt azt látom, vagy azt érzékelem inkább, hogy a középső személynek az előző kérdésnél is, és itt is, ő benne az egység megtartása irányában gondolkodik, érez, mindent afelé van, és a társa az, aki a problémát keresi, hogy miért alakult így, de a másikban, hogy másik miért csinálta azt. És megint csak azt tudom mondani, amit az előbb mondtam, hogy minden kérdés, amit neki feltennél, azt magadban. És ne a reflexben, hanem heteken keresztül kérdezgesd újra és újra és újra és újra és kitartással, mert ez az önismeret, az önfejlődés egyetlen útja, és a kapcsolat rendbehozásának is az útja, enélkül nem fog menni. És ha megnézzük, hogy a másik kapcsolatban hogyan gondolkodnak egymásról, a felek, kettőt a középső személy részéről. És a harmadik fél hogyan gondol a középső személyre. Hát a középső személy úgy gondolja, hogy itt a harmadik fél azzal nagyon jól el lehet lenni, sőt azt is gondolja, hogy a harmadik fél szereti őt, lehet, hogy ő is szereti, ez is benne lehet, majd még erre rákérünk, miközben a harmadik fél pedig azzal van elfoglalva, hogy a középső személy milyen nehézségeket él meg a kapcsolatban, és hogy ez milyen nagy nehézséget, milyen nagy problémákat okoz az életében, a gondolataiban. Szóval itt egymásra gondolnak a felek. És akkor megnézem, hogy a középső személynél ez az örvendezésről mit tudhatunk meg, mi az ő gondolatainál ez az örvendezés. És a szerelemre is, kérlek szépen. Hát az örvendezés szerintem annak szól, hogy azért ők valamennyire meg tudják beszélni a problémákat, még ha felszínesen is, de jól esik a középső személynek, hogy van valaki, akinek amit elmer mondani, amit megmer osztani, azt megteheti, itt ezzel a harmadik féllel. Ugyanakkor az érzéseknél úgy gondolja, hogy bármennyire is szerencsés ő, nem biztos, hogy ő itt akar ezzel a harmadik féllel egy tartós kapcsolatot, illetve jelenleg még nem tart ő itt. Tehát nem akar ő itt még egy elköteleződést. Tehát lehet, hogy a harmadik fél szeretne, de ő még nem. Tehát, hogy még ők külön vannak, akárhogy is gondolják ezt, vagy akár mennyire is elképzelhetőnek tartják. És akkor megnézzük akkor itt a harmadik félnél a betegségről mit tudhatunk meg, tehát mi ez a szörnyű akadály, ami itt van. Milyen változások jöhetnek itten. Aha, igen. És az ellenségre is kérek.
Nos, a harmadik félben ott vannak a félelmek, hogy mennyire lesz ez tartós, ez a kapcsolatuk, mennyire lesz kitartó a középső személy, annak hatására, hogy ő benne egy ilyen nagy változások végbe mennek. Olyan, mint hogyha a harmadik fél kicsit tudatosabb lenne ezen a téren, és ő tudja, hogy ennek a kapcsolatuknak azért jött létre, vagy azért van a kettejük kapcsolata, mert ugye a középső személy egy nagy átalakuláson, változáson megy keresztül, és akkor ennek a hatása az kiszámíthatatlan, és ez is, ami megfordul a harmadik fél fejében, ahogy az is megfordul, hogy vajon elégséges-e a kapcsolat fenntartásához az, hogy a középső személy vágyat érez iránta, vagy győz benne a múlt, a nosztalgia, illetve a másik kapcsolat. Így gondolnám, hogy ez a bizonytalanság is benne van a harmadik félben, hogy a középső személy ezt, mintha érezné, hogy a középső személy azért nagyon-nagyon igyekszik azon, vagy lehet, hogy tudja, lehet, hogy elmondja neki, hogy igyekszik azon, hogy helyrehozza a kapcsolatát. És ezzel én ehhez így nem is fűznék hozzá, mert hogy ha elmondja és ezt megbeszéljük, ez nagyon jó, illetve ez utalhat arra is, hogy itt egy olyan szeretetről van szó, ami nem a birtokló szeretet, hanem tudomásul veszi nem a harmadik félségét, tehát nem azt, hogy ő egy harmadik fél egy kapcsolatban, hanem azt, hogy a középső személy ettől értékes, hogy ő megpróbálja a meglévő kapcsolatát helyrehozni. Az, hogy most az sikerülni fog-e vagy sem, azt még nem lehet tudni, de ettől értékes személy a harmadik fél részéről, vagy a szemében, a középső személy, hogy nem ilyen csélcsap, hanem ragaszkodó, kitartó abban a kapcsolatban, amiben él jelenleg. És megnézzük, hogy egyébként mit éreznek egymás iránt, mit érez egymás iránt az együtt élő páros. Kettőt kérnék szépen. Először a társ hogyan érez a középső személy iránt. Kettőt kérnék szépen, a társ hogyan érez a középső személy iránt. Kettőt, társ érzelmei a középső személy iránt, és a középső személy a társa iránt. Hát azt látom, hogy a társa részéről nagyon-nagyon nagy belső haragot, kétségbeesést, értetlenséget, nem tudja elképzelni, hogy történhetett ez, vagy hogy juthatott el idáig ez az ember. Valahogy ilyesmi érzéseket élek, vagy érzékelek most. És akkor kérem a bosszúságra is, valami bosszúságra kérnék szépen. És a lelkészre is kérek. Hogy változhatott meg ilyen hirtelen itt minden, amikor ott volt régen az érzés, a gyerekek egyes esetekben, az, hogy jó volt együtt menni ide-oda, és akkor most egyszer csak minden megváltozott. Tehát ezt a replikázást, ezt a kétségbeesett értetlenséget érzékelem itt az ő részéről, a középső személy iránt, hogy lehetett, hogy ő idáig, hogy történhetett ez, egyszerűen nem is érti. És a középső személynél pedig azt látom, hogy az a legfontosabb, vagy hát itt most az látszik, hogy nem érez már iránt a szenvedélyt, és
Ez is teljesen normális. Na, akkor mindjárt mondom. Most kérek az a szerencsétlenségre. És a betegségre is kérek. Teljesen normális az, hogy ebben is különbözően fejlődött, vagy alakult a kettejüknek a szenvedélye az idő előre haladtával. Amikor egy nő például gyermeket szül, vagy egy bizonyos kor után mindenképpen teljesen megváltozik ebben ez az igénye, megváltozhat, illetve ez döntő többségében megváltozik, és a férfiak többnyire ezt egy bizonyos ideig tolerálják is. És ha nem érzékelik azt, hogy ezt a másik fél értékelné az ő türelmét, az ő elfogadását, akkor ez ő benne olyan elégedetlenséget vált ki, amikor már elveszti a tolerálását. Tehát egyszerűen túllép rajta, és azt mondja, hogy hát én mindent megteszek, és még csak ezt se értékelik, akkor én most minek tegyek valamit. Tehát azért ez évek alatt, vagy nagyon-nagyon hosszú idő alatt tud így kialakulni, és bizony a nagy többségben nem veszi észre egyik fél sem, hogy ezt meg lehetne beszélni, illetve hogy ez a másik számára mondjuk kardinális kérdés, hogy ezt orvosolják, és hogy ezt rendezzék, és hogy ezt valahogy megoldják. És akkor itt ez az első lehet, amikor elindul ketté felé a szekér, és nem veszik észre. És akkor ebbe a nők egy része például abba menekül, hogy már a férfinak olyan extra igénye van, ehhez mentél hozzá, vagy ezzel kötötted össze az életedet, akkor lehet, hogy ez nem volt ilyen túlzónak minősülő, de utána, hogyha igen, akkor pedig ez annak a következménye is lehet, hogy másképp indult meg a változás nálatok. Az övé megmaradt azon a szinten, a tiéd lecsökkent, és lehetnek ilyenek, és ez nagyon-nagyon fontos, hogy ezt elfogadjuk magunkban, ahhoz, hogy ebből lehessen egy újat, vagy egy új szakaszt kihozni, és itt az elfogadás megint, amit az előbb már mondtam. Úgyhogy itt ez ami látszik, hogy a középső személy sem érti, de azt nem érti, hogy hogyan jutottak ide, hogy ő nem kell a társának, hogy miért utasítja őt el, vagy tehát, hogy nem elégséges, és aztán miért nem kívánja, miért nem akar úgy alakulni a dolog. És ezt megint csak nagyon-nagyon őszintén lehetne ülni és megbeszélni, tehát azzal indít, ami itt az lenne a megoldás. És akkor megnézzük azt, hogy a másik kapcsolatban a középső személy és a harmadik fél között milyen érzések vannak. Itt is kettőt kérek szépen, a középső személy kettőt hogyan érez a harmadik fél iránt, és a harmadik fél a középső személy iránt. Bár itt már volt utalás egyszer, hogy ők úgy élik meg, hogy a harmadik fél az tiszta, őszinte szeretettel szereti, és a középső személy pedig nagyon sokat gondolkodik azon, hogy mi ez a kapcsolat. Lehetséges, hogy itt a fenti égi hatalmaknak a közbeszólása köti őket össze. Egyelőre ezt látszik, és akkor az állandóságra kérnék szépen, hogy mit jelent itt. És a gondolatra is kérek. Rengeteget gondolkodik ezen, elmélkedik, agyal, de az is lehetséges, hogy már kezd rájönni, hogy
amit az előbb mondtam, hogy itt tényleg lehet arról szó, hogy ez egy ilyen harmadik kapcsolatot, ahogy az elején mondtam, hogy nagyon viccesen tudják az égiek intézni, hogy ráébresszék a együtt élő párost, hogy ha van még egymással dolgok, vagy képesek egymással még küzdeni, illetve az életüket lehúzni és megtanulni a leckét, akkor csinálják, és azért hozzák létre, tehát valahol itt a középső személynek a megérzése, hogy az égiek itt beleszóltak ebbe a dologba, az nem a véletlen műve, hanem nagy eséllyel így is történt. Miközben azt is érzi, hogy ez a harmadik fél az valamilyen módon nagyon értékes személy az ő számára, bizonyos módon össze is tartoznak, de nagyon sok olyan akadály van, ami az lehet abból is adódhat, hogy a középső személynek ilyen erkölcsi vagy hitrendszeri akadályja van abban, hogy ezt a kapcsolatot így egészen felvállalja elkötelezettként. Lehet például olyan, hogy a mondás, hogy a mi családunkban nem szokás elválni, lehet olyan mondás, hogy mi így vagy úgy szoktuk csinálni ebben a családban, ezt így lehet, szóval hallhatta ezt a szülőktől, vagy láthatott olyan mintát, hogy a szülei elváltak, és ő meg megfogadta, hogy ő aztán nem fog, mert ő kitart minden áron, és ő nem fog ebbe így lecserélni a családját, nem hagyja cserben, szóval ezer ilyen mondat lehet a háttérben, amit az őseitől hozott, de lehet, hogy nem a szüleitől, hanem a dédszülőt, ükszülők, vagy valahonnan egészen másképp keletkezett. A családi karmaoldásnál egészen rendkívüli történetek derülnek ki, hogy mi okoz dolgokat, és remélem hamarosan meg lesznek a visszajelzések, vagy amit kértem, hogy írásban írják meg a történeteket, vagy valamit majd kezdünk, mert nagyon-nagyon-nagyon sok felismerés történik ott például, hogy ilyen dolgoknak milyen háttere van, hogy milyen messziről erednek, és itt az érzéseknél a harmadik fél részéről pedig azt szeretné, mondjuk így, hogy ő ne harmadik fél legyen. Hogy szeretné maga mögött hagyni ezt, hogy ő csak egy harmadik fél. És akkor lássuk itt a látogatást. Igen, erre gondoltam, ezt éreztem. Igen, és a tolvajra is kérnék szépen. Szeretne, igen, nagyon szeretné megélni azt a mély érzést, amit ez a kapcsolat neki jelent, és nem harmadik fél szeretne lenni, hanem tartós kapcsolódás, nem egy távkapcsolatot akar, ami tele van nehézségekkel, hanem egy szép, valódi kapcsolatot. Ő így éli meg a harmadik fél. Itt most én azt érzékelem, hogy itt a harmadik fél részéről elég reális a hozzáállása ehhez a kapcsolathoz, bár itt majd valószínűleg el kell döntenie, hogy ő meddig akar harmadik fél lenni, vagy meddig elégszik meg ezzel az energiával, de hát ez majd egy másik kirakás lehet, gondolom, most ebben nem jött elő. Ő neki nincsenek, nem érzek olyan nagy amplitúdójú dolgot, hogy nagyon dühös, vagy nagyon szomorú, tehát semmi ilyen tök elfogadásban van. Na, akkor megnézzük, hogy a együttélő páros, ők mire számíthatnak a következő időszakban, 1-2 hétben, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, kettőt kérnék szépen, tehát először a társ részéről hogyan alakul a kapcsolat a következő 1-2 hétben, és a
középső személy részéről hogyan alakul a kapcsolat. Hát a társ úgy marad a házasságban, vagy hát a kapcsolatban. A család az a család, együtt kell tartani, és a középső személy meg próbálja túlélni. Érdekes, hogyan alakul. Most a házra kérnék szépen. És a házasságra is kérek. Itt a társ részéről azt hiszem, hogy az előbb nagyon beleláttunk a mélységekbe, ez pedig a felszín mutatja, tehát, hogy együtt van a család, együtt élvezzük, bár lelkileg eléggé nehezen viseli, és bízik abban, hogy azért a sors az valami jót hoz, de ők összetartoznak, és azokat a nehézségeket, amik a hétköznapi életükben van, ezt ők le tudják győzni. Tehát itt most olyan, minthogyha ez alapján, minthogyha meghallgatásra talált volna a társ részéről, amit eddig a középső személy próbált mondani, hogy ő szeretné kijavítani ezt a kapcsolatot. És akkor megnézzük, hogy a katonatiszt mit jelent itt a középső személy részéről. És a szomorúságra is kérnék. Itt azt látom, hogy ő úgy éli meg, hogy süket fülekre talál, amit mond, de mint látjuk, a társ azért legalább a felszínen úgy csinál, mintha ez működne. Lehet, hogy a középső személynek ez nem elég. Lehet, hogy ő érzékeli, mint ahogy az elején mondtam, hogy azt tapasztalom, hogy ha itt férfiról van szó, hogy a férfiak nagyon érzik ezt, hogy nem őszinte, hogy ez csak látszat, hogy eljátsza, és őket nem lehet becsapni, kivéve mondom, van olyan, aki nagyon tud manipulálni, de az is lehetséges, hogy közben ez a férfi ráébredt arra, hogy őt hogyan manipulálták, és azért, és ennek ellenére is szeretne itt tehát egybe tartani a családot, még akkor is, hogyha ez nem annyira boldogító, mint mondjuk esetleg a másik kapcsolat, de ő is úgy éli meg, hogy azért ez egy nagyon fontos a számára, és nagyon fontos a hűség és a kitartás, amit már az előbb is mondtam, hogy vannak neki ilyen hitrendszerei, és ezért. Jó, akkor megnézzük azt, hogy a másik kapcsolat hogyan alakul a következő 1-2 hétben. 2 kérjük szépen mindkét fél részéről, először a középső személy részéről hogyan alakul az a kapcsolat, mit lehet ott tudni, és a harmadik fél részéről hogyan alakul a kapcsolat. A középső személy itt megpróbálja ezt is valahogy fenntartani, de azért, mert ez neki a töltekező hely. És akkor most a házra kérnék szépen plusz információt, hogy mit jelent ez. És az özvegy férfire is kérek. Tisztában van azzal, hogy szomorúvá teszi a harmadik felet, hogy szomorúságot okoz. Azzal, hogy
hogy a vágyaid nem bírja leküzdeni, ami ehhez a kapcsolathoz húzza, illetve úgy tudja leküzdeni, vagy hát úgy próbálja leküzdeni, hogy időről időre eltávolodik. Amit az elején éreztem, a hullámvasutat, ezt most is azt érzem, mert közben ő aztán a lelkében, hát ott is megjárhatja a poklot, nem csak a valós világban. Miközben a harmadik fél lehet, hogy reménykedik egy új dinamikában. Mit jelent itt a gyermek? Az abban reménykedik, hogy a kapcsolatuk új és értékesebb szakaszba lép, és a tolvajra kérnék szépen. De titokban pedig fél attól, hogy ő nem elég ebbe a kapcsolatba. Ez az első, amikor ilyen bizonytalanságot érzékelek nála. De ez a bizonytalanság azzal is párosulhat, hogy ő eldönti, hogy bevállalja hosszú távon, hogy ő csak második személy ennek a középső embernek az életében, vagy ő inkább első akar lenni egy valaki másnak az életében, és akkor ezt megszünteti. De ez most itt nincsen benne, de itt éreztem először bizonytalanságot. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnéztétek, és köszönöm, hogyha megírjátok a véleményeteket mindazzal, amit mondtam, mert megint rengeteg minden jutott eszembe, és ezért bocsánat, hogy ezeket így elmondogatom, mert nagyon sokan jöttök hasonló problémával, és mindenkinek ugyanezeket mondom így újra, és talán így mondjuk ilyen miatt nem kell akkor, hogy ezt újra elmondjam, hanem ezt már így át tudjátok előre gondolni, illetve hogyha van remény arra, hogy ezt a kapcsolatot meg lehet gyógyítani, mármint akik együtt vannak, akkor ott az nagyon fontos lenne. Számomra fontos a család, de az még inkább fontos, hogy mi az életfeladata egyik másik személynek, és ha már nem lehet együtt elviselni, mert úgy alakult, akkor valószínűleg az életfeladata az pontosan az, hogy legyen erő kilépni, legyen erő megtenni a kifelé vezető lépést, és akkor egy ilyen harmadik fél jöhet azért az életbe valakinek, a másik valakinek meg azért jön a harmadik személy, hogy ráébressze a két együtt élő embert, hogy bizony nekik egymással ezt tető alá kell hozni, és akkor innentől kezdve egy más módon kell élni, de ez teljesen egyénenként változó, és az is, hogy ki hogyan reagál, mert ott épp elég, hogyha csak az egyik fél nem akarja helyrehozni, mint ahogy itt látszott, hogy nincs meg benne az a hit, hogy ez tényleg működhet még jól, akkor itt nem sok esély van. De írjátok meg, hogy ti mit gondoltak. Köszönöm, hogyha itt voltatok és megnéztétek, és köszönöm a lájkot és feliratkozást, és mint mondtam, a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget az egyénire, és minden másra is, és hogyha nem tudjátok, hogy mit szeretnétek, akkor nyugodtan írjátok meg az e-mailben, és minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!